Idén már az év legelső napjaiban megkezdődött a pollen szezon a mogyoró virágporának megjelenésével, az első tetőzés pedig február és március eleje között zajlott le az éger, a ciprus és a tiszafa félék pollenjeivel, mondta el dr. Szigeti Tamás, a Nemzeti Népegészségügyi és Gyógyszerészeti Központ levegőhigiénész szakértője. Amint azt továbbá kifejtette, az elmúlt hetekben már egy új allergén, a nyírvirágzása is megindult. A pollen koncentráció most már országosan elérte a közepes és magas szintet, néhol már a nagyon magas koncentrációt is elérte. Ez azt jelenti, hogy a nyírfa pollenjére allergiások már erős tüneteket is tapasztalhatnak. A pollen terjedése ebben az időszakban nagyon erős, hiszen nem csak a nyír, hanem emellett nagyon sok növény pollen is megtalálható a levegőben, így például a juhar, a nyár, a kőr és a fűz, valamint még a ciprus és tiszafafélék virágpora is jellemzően a tüneteket okozó közepes tartományban fordul elő. A szakember hozzátette, az allergiás személyeknek érdemes időben felkészülniük a szezonra, hiszen a jelenleg még alacsony koncentrációban jelenlévő pollenek értéke az elkövetkezendő időszakban várhatóan emelkedni fog. Alacsony koncentrációban még jelen van a gyertyán, az éger, a szil, illetve a sásfélék, illetve a mogyorónak a pollenje is, és már megjelent a levegőben a platán, a tölgy, a komlógyertyán, valamint a pázsitfűfélék virágpora is. Az ő koncentrációk az még jellemzően alacsony, de várhatóan fokozatosan emelkedni fog, és néhány héten belül elérheti a tüneteket okozó közepes szinten. Nagyon fontos, hogy akik ezen növények virágporára allergiásak, már most kezdjék meg a gyógyszeres kezelést, ne várjanak a tünetek megjelenésére. A Nemzeti Népegészségügyi és Gyógyszerészeti Központ pollen naptárainak segítségével az érintettek napra lebontva nyomon követhetik, hogy az allergiás tüneteket kiváltó virágporok alacsony, közepes, magas vagy nagyon magas koncentrációban jelentek-e meg a levegőben.